Sziasztok! Egy újabb szimulátor játékot hoztam el ma nektek, de biztos, hogy láttátok már, ez a PC Building Simulator 2. És hát kipróbáltam ezt a szabad építést, és fogalmam sem volt, hogy mit csinálok, úgyhogy inkább akkor elkezdem a karriert. Mert talán ott lesz valami tutoriál, vagy valami segítség, hogy egyáltalán hogyan kell neki kezdeni, mert össze-vissza nyomkodtam mindent, aztán igazából csak szétszettem a gépházat. Úgyhogy nem tudtam megépíteni a saját PC-met. Na de mindegy, akkor nézzük meg, hogy milyen is ez a játék, amivel millióan játszanak, mert hogy annyira jó az értékelés meg minden. Igazából nem is értem, hogy ez mire való ez a játék. Tehát, hogy összerakok egy számítógépet, és avval én mit nyerek. Tehát, hogy nem értem, hogy ez miért jó valakinek ez a játék egyáltalán. Hogy ebben mit nyer, tehát, hogy na mindegy, nem megyek bele, megnézzük, hogy ez a játék mire való. Ja, leégett valami, igen. Üdv! Kicsit akadozik, én nem tudom, hogy miért, pedig amúgy meg 120 FPS-re megy folyamat. Hát tipikus ilyen elhanyagolt, optimalizálatlan játék lehet. Mekkorákat akadt, te jó Isten. Lajsz, itt vannak számítógépek már. Itt is megy egy RGB, hát erre csak sárga. Na, hát akkor rakjuk össze, vagy kezdjük el is az egészet. Azt mondjuk, hogy interaktív notice. Jó, nézzük. Na, menjünk. Azt mondja, valahol delivery boxes, there's waiting for the back of the workshop. Oké, okay, tehát akkor menjünk az üzlet háta mögé, és gyűjtsük be ezeket a dobozokat. Ó, kaptunk egy 38-at. Ó, a régi szép idők, amikor még az embernek 38-a volt. Ó, de régi már. De egyből 38-nal kezdünk, úgyhogy nem is rossz igazából. Jó, és akkor most... Delivery area. Jó. Ja, itt van még, várja. Ja, itt van a PC is, várja. Na. Ja, jobb, jó. Ja, hogy ezt meg jobb egérrel kell felvenni, és akkor itt az asztal. Ide meg, tegyem le. Na, fixing a PC. Szerintem itt a fixed lesz. Click PC, put into build mode. Jó. Azt mondja, pick up ball, és akkor ez... Remove. Várjunk. Ja, hogy lehet zoomolni. Aha. A kamerával lehet így mozogni. Be quiet, venti van rajt. Szerintem, hogy fejezni száll van el. Jó, levettem. Ja, lehet így mozogni is. Aha. Tök jó. Nem is rossz. Leveszem a csavarokat. Na, missing gépjút. Tehát a gépjút kell beleraknom. Jó, azt le kell vennem innen. Igen. Csavar. Csavar. Tök jó! Csak két foglalatot foglal el. Jaj, de régi szép idők, amikor olyan kicsi végják voltak. Azt mondja, press install button, ő install, és akkor ki kell választani, gondolom, a videókártyámat. Jó, és akkor bele kell raknom. Ó, ez egy referencia kártya! Ó, de gyenge. Mi, még a PS-t is bele kell költni, de fasza! Na igen, press install button, teszedek PCI lock. Ja, hogy innét kell visszaraknom akkor a dolgokat, aha. Igen, csak becsavarozom ide. Na, és akkor kábel bekötés. Install. Na, be van kötve a végéje, királyság, akkor ja, vissza kell rakni az oldalsó panelt, csavarokat,
Jó. És akkor quick exit. Na, és akkor elvileg így van, tehát pick a PC on the bench. Jó. Aha. És akkor turn on the PC. P-t, a switch on PC. Na, indul! Indul a PC Omega System! Na! Ne, beszarok a saját háttérképem! Ez van benne nekem háttérképnek a Windowsba! De jó, öcsém! Ez tök fun, ez tök fun. Ja, e-mail, oké. Okay. Inbox. Aha, elfogadott. Na, itt is van. First job, első munkám, azt mondja, let's go to the job and make some money. This is vírus. Na, vírusszkennelés kell rajta. Na, biztos a barom fölment valami torrent oldalra. Na de, azt mondja, hogy akkor enter workbench to begin the working. Vírusszkennelés. Jó, azt mondja, hogy be kell dugni a PC-t. USB. És akkor connect external kábel. Jó, tehát rendesen be kell kötni, de olyan fos a kamera nézet, hogy jó, de lehet mozogni, nem? Nem lehet mozogni ilyenkor kamera nézettel, tehát fix kamera nézet, és a hülye izéktől nem látom, mit kell csinálni. Na, az a VGA-ba, úgy. USB. Jó. Elvileg megvan, azt mondja, power bekapcsol, monitor, és akkor... Na nézzük. Virus scan. Ja, már tölt, oké. Start scanning. Clean files. Files, bocsánat. Na, ez itt tök jó. Place a workshop delivery area. Aha. És akkor csak így felkapom a gépet, aztán... Aha! De jó! Ready to ship, collect. És akkor... Ja. És akkor e-mailbe bemegyek. Ja, itt van collect. Na, kaptam is már 100 dolcsit. Csak ezért a munkája. És akkor PC szerelő leszek, bazd. Azt mondja, inbox elfogadott. Mit kell csinálni a PC stats? Azt mondja, hogy paint case red. Set all RGB lighting to rainbow effect. Set to walk mode. Aha, tehát akkor set all RGB-t kell. Lightning up. És akkor... RGB-re kell beállítanom. Rainbow-ra, és akkor walk-ra. Ennyi. De jó, öcsé, hogy ilyet is lehet csinálni! Ez mi fan már? De jó, figyeld! Na, kész vagyok, akkor viszem is a helyére. Ija. Ugye? Csak egyet kell csinálni. Ja, e-mail. Collect. No, 220 dolcsi azért! Ha mondom, én megéri. Na, OC, tehát a CPU-t kell felnyomni 4,3 GHz-ig. Hoho! OC van, gyerekek. PC boot OS. Hát akkor ezt először be kell kapcsolni, nem?
Na, overclock. Jó. Oké, na itt vagyunk. Azt mondja, akkor itt van az OC, CPU OC. És akkor... Ja, bocsánat, most a ratio. Azt mondja az increase the ratio. És mit mondott? Meddig? 4250-ig? 44, bocsánat. Jó, és akkor voltat 1.35-re. És akkor... Settings. Aha, értem. EVG-je, hoppá! Na nézzük, bebootol-e egyáltalán. Ó, bebootolt. OCCT, hopp, bekapcsoljuk, és akkor azt mondja, wait for competition. Testing, tehát teszteli a CPU-t, hogy bírja-e a tuningot, vagy nem. ...67 fox, az még teljesen jó. Jó, finish, azt mondja, successful... Jó, ennyi. Ha! Hát ez jó. Ez tök jó. Ez is kész. E-mail. Collect. Oh, why did it? Okay. Azt mondja... Watercool... Ó, na gyerekek, vízhűtéses... Vagy vízhűtésekre átalakítani a videókártyát. Na ez már azért kicsit bonyolultabb lesz szerintem. De miért ne csinálnánk meg? E, 30-90, most nézem. Na, nem is rossz. Jó. Azt mondja, hogy... Changing bench. Ja, menjek át ide, vagy mi van? Aha, menjek át ide. És akkor itt van, ja, itt lehet külön a GPU-t szerelni. Szeret GPU-st tartja, ja, ez, aha. Ja, hogy azért kell átmenni egy külön helyre, hogy lehessen a végén cserélni a dolgokat. De jó! Azt, ami ilyen részletes, nem gondoltam, hogy ilyen részletes az a játék. Pasztázni is kell. A régi pasztának a nyomát letöröljük róla, oké. Okay. Aztán az új pasztát felkenjük. Azért bőségesen teszek rá. És kb. Ennyit, aztán ugye, hogy a hűtő majd szétnyomja. Jó. És akkor visszarakjuk. Jó, ezt rakjuk rá, igen, igen. Aha. Ó, milyen jó kis animációk vannak. Az egy elég jó kis játék. Mármint úgy mondom, egy elég komplex. Tehát nem az, hogy csak minden egy kattintás és kész, hanem azért itt dolgozni kell szó szerint a termékekkel. Figyelj, vissza is fordítani neked a véget, és milyen részletes, érted? Jó, vissza még a géphez. Oké, okay, install. Ja, csak ugye még be is kell majd kötni, tehát kábel.
Na, a csövezés. A csövezés. Azt mondja. De itt tök jó, mert így megtanultad, hogyan kell bekötni egy izét, egy ilyen vízhűtéses dolgot. Aha, tehát így átmegy benne, tehát megcsinálják a körforgást. Install. És akkor select coolant color, tehát hogy milyen legyen. Hát legyen mondjuk white, fehér. Figyelj, figyelj! Még ez is le van animálva, érted? Még ez is! Azt hittem már elakadt. Ó, kész! Nem, hát még vissza kell rakni a panelt, nem? Arra, hol is voltak a cuccok? Nem, hát... Ja, be kell, persze. Jó, ez megvan. Nézzük, hogy működik-e. Jó, ez működik. Oké. Okay. És akkor nem kell visszarakni a... Vagy ennyi? Nem, hát vissza kell rakni a... Hát oké, vissza kell rakni az oldalát a gépháznak, de... De... Hol van ez a... Hát nem értem, nem úgy volt, hogy vissza kell rakni a gépház oldalát? Azt már, incomplete case. De hol van akkor a... izé? Hát azt nem értem, bazd meg, hát nem levettük a izét? Ja, itt van, de hülye meg... Jaj, oké, én voltam a fasz, bocsánat, de itt vanni. Jó. Én voltam a fasz, bocsánat. Jó. Körültekintőbbnek kell lennem, tehát itt át kell váltani, hogy a gépnek a részei. Na, most van kész. Jó. Na, kész van, gyerekek, kész van a gépem. Várj, hova is kell vinni? Ja, ide, bocsánat. Jó, megvan. Na, tovább erről szól ez a játék. Úgyhogy, tök jó volt a hátterem, de faszza. Ez itt mi? Hát szóval ilyen az a játék. Hát, mégis nem rossz, el lehet vele bóckodni, de tényleg aki így éli ki, magát ilyen játékokon, hát nem tudom azt mire vélni. Egy próbának jó, az ember elbóckodik vele, de hogy ennél órák hosszat hogyan lehet ilyenekkel játszani, tehát azt nem. Oké, meg lehet tanulni belőle egy PC-t mondjuk összerakni, alapszinten, és kb. Ennyi, de az, hogy én órák hosszat itt ügyek és gépeket rakosgassak össze, meg vírusítókat telepítsek, meg ó, nem. Nem. Na. Ennyi volt akkor ez a játék, köszi a figyelmet. További jó napot!